hogy mind a két kapus, a ferencvárosi részről Horváth Levente, illetve Gyapjas Viktor, a BVSC kapusa is remekül védett. A labdát Ekler Zsombor hozza el. Mind a két csapat, felnőtt csapata játszott még bajnoki mérkőzést is. Ugye a BVSC nagy meglepetése kikapott az OSC-től, például Ekler Zsombor azon a meccsen nem játszott, egy picit a Komjádi kupa miatt is. Horváth érkezik ki a kapujából, és ő szerzi meg a labdát, majd most már Vismeg teszi vissza. És Horváth indít. Annyiban hasonlatos ugye a játék szinte mindenben a normál vízilabdához, hogy ugye a játékidő itt is 4x8 perc. Egy kontrafaltot vesz észre Varga játékvezető, úgyhogy jöhet a BVSC, illetve 25 méteres a medence, és most már Ekler Zsombor úszik újra előre. A BVSC második támadása. Eddig ugye lövést még nem láttunk, 45 másodperc telt el a meccsből. Jön befelé a labda, ott Simon Balázs felé. Hiába a gól, elnézést is kér Csanádi játékvezető, hiszen befújta az 5 méterest, úgyhogy 5 méteres következik. És itt is van egy érdekesség, hogy ez 5 méteres vagy nem 5 méteres, ugye? Így van, a játékos ilyenkor eldöntheti, hogy 5 méterről lövi a büntetőt, ami egy gólt fog érni, vagy jelzi a játékvezetőnek, hogy ő hátulról szeretné lőni 7 méterről, akkor 2 gólt fog érni, de mint láthatjuk, egyelőre Ekler Zsombor úgy gondolja, hogy elég az egy gól. Most még fölösleges kockáztatni, ugye nézzük meg a lövést, ott a gól, vezet a BVSC. Ez a 2 méter, ez mennyit jelent egy ilyen lövésnél? A bronzmérkőzésen Lakatos Soma megpróbálkozott a mérkőzés elején 7 méterről lőni a büntetőt, ott ő kihagyta. Van jelentősége, és inkább a kapusoknak azt mondom lélektalinak, hogy hátrébről érkezik a lövés. 1-0 tehát a BVSC javára az első perc végén, és Vismeg teszi tovább a labdát most már Nagy Ákoshoz. Nagy Ákos a 7 Honvéd elleni bajnokin 6 gólt lőtt. Egyébként ezek a játékosok, ugye ez a terhelés, ez azért hozzá vannak szokva. Kiállítás, amelyik rögtön le is telik, hiszen visszajön Tuma Tamás a kiállított, de mire visszajön addigra Nagy Ákos már egy szép lövéssel kiegyenlít. Hát itt a gyors for megjátszás az alapvető, mert ha nem gyors, akkor már, ahogy mondtad, nincs is for. Így van, 1-2 passz fél bele az ember előnyben, mert utána kiegészül a védőcsapat, és megy tovább 6-6 ellen a támadás. Tátrai a labda. Őt támadja meg Paján Bátor, de Tátrai Dávid tovább tudja tenni. Mészáros Mátyás, ő is már a felnőtt válogatottban is bemutatkozott. Egyelőre nincs szabálytalanság, a támadóidő viszont vészesen fogy, már csak 8 másodperc. Tátrai még azért messze 9-10 méter a kaputól. Most jön a bejátszás, és ez az akció, ez még éppen belefért. Simon Balázs góljával újra vezet a BVSC. Szép centermunka volt. Nagyon szép gól volt, de fel szeretném hívni a passzra is a figyelmet, mert ilyenkor nagyon sok játékos, kevés volt az órán, és ellövi egyből a rövidbe a labdát, vagy gól, vagy nem, de helyette észrevette Simon centerbe, aki gyönyörűen befejezte az akciót. 2-1. Vismegé a labda. Ő teszi tovább. Most már Haverkamp. Ő is már ugye a Ferencváros felnőtt csapatában, bajnokok ligája mérkőzéseken is mutogatta magát. Varga Vincé a labda, és Varga Vince lövését Gyapjas Viktor védi nagyon szépen. Ugye messziről jött ez a lövés, marad azonban a 2-1. Nagyon fontos ilyenkor, hogy kinyeri az első párharcot, a lövő a kapusnak is, mind a kettőnek ugye más-más szempontból, és Gyapjas is látszik, hogy milyen extázisba került, hogy a Vargának kivédte az első lövését. Mészáros Mátyásé a labda. Mészáros, vele szemben ott van Paján, Mészáros még, most jön a besegítés, Nagy Ákos részéről is Paján hazakotorja a labdát. Horváth Levente. 18 védése volt talán az elődöntőben, Vismegé a labda. Vismeg néz szét a mezőnyön, Nagy Ákost hozza a játékba. Nagy vele szemben Ekler, Vismeg újra, most jön a bejátszás itt is, és ez is egy büntető. Jogosnak tűnik az ítélet. Nagyon szépen csinálta Lugasi, megforgatta a másik irányba, nem arra, mint általában szoktak a centerek forgatni. El kellett csak engedni a labdát, és jött is a büntető. És ahogy látom, Varga Vince azt választja, hogy ő 7 méterről lövi. Így van, ezzel a lövőerővel lehet, hogy én is onnan próbálkoznék. Varga, de kivédi Gyapjas.
A második Gyapjas-Varga csatát is Gyapjas Viktor nyeri. Ugye fordíthatott volna, ha ez bemegy a Ferencváros, eljött ugye még az egyenlítés sincs meg. Itt viszont egy fantasztikusan nagy gól Ekler Zsombor, ez 2-t ér, rögtön 4-1. És eltelt körülbelül ennyi, 10 másodperc, még annyi sem. Óriási gól volt, nem támadták meg Eklert, és azzal a lövő szándékkal, ami... 4-1 tehát a BVSC javára. Ja, hadd hívom fel arra is a figyelmet, a kupán díjazzák majd a legjobb kapust, a Monem trófeát nyerheti, és van az úgynevezett oda-be trófea díj, ami a legszebb gólt elérő játékos birtokába juthat, és tegyük hozzá, hogy ez csodálatos lövés volt. Vismegé a labda. Nagy mozgás bent középütt, Vismeg lő, Gyapjas lenyeli ezt is. Egyelőre jóval összeszedettebben kezd a BVSC, akkor, amikor még azért az első negyed felénél sem járunk. Így van, és tegyük hozzá, hogy Gyapjas már a mérkőzés elején is bravúrokat mutatott be. Nem voltak könnyű védések, de nagyokat védett eddig. És azért egy kapus önbizalmát nagyon-nagyon meghozza, hogyha az elején főleg válogatott játékosok lövéseit védi. Kormány Olivéré a labda közben. Kormány teszi tovább, most már Dejan Divjáké. Lassan letelik a támadóidő, még jön egy bejátszás, és ez a dudaszó most azt jelenti, hogy a Ferencváros birtokába került a labda, lejárt a BVSC támadó ideje. Varga Vince szabadul ellenfelétől, de nem figyelnek oda a ferencvárosiak, és ebből most egy hatalmas gólhelyzet alakulhat ki. 4-1-nél Nagy Ákos jön vissza, 5 méteres lesz. Vagy 7 méteres, ki tudja. Nagy Ákos követte el a személyi hibát, és föl kell venni a sapkát. Itt van a jelenet, és a személyi hibát a kapus ellen ítélték, tehát Horváth Levente volt szabálytalan. Ekler Zsombor jön, aki ugye tulajdonképpen 2 lövéssel 3 gólt, 3 pontot jegyzett, és úgy látom, hogy ő marad a hagyományos 5 méteresnél. Hát az eredmény ugye most nem is nagyon indokolja, hogy kockáztasson. Kiszólt azért a játékvezetőnek. Ekler belövi ezt is, 5-1. És eltelt egy fél negyed. Nem csoda, ha rögtön időt kell kérnie a Ferencvárosnak. Szűcs Levente és Korényi Balázs hívja oda az övéit. Nem tudom, milyen kezdésre szerintem talán még a BVSC sem számított. Így van, és leginkább abban a védekezésük mennyire egybe. A Fradi nem találja a nyitját, hogy kellene meglőni a gólokat. Gyapjas elképesztő extázisban van a mérkőzés eleje óta, az látszódik. És a Fradi is egy kicsit nehezen kezdte a mérkőzést. Ez a büntető is abból alakult, hogy Vargának úgy adták oda a labdát, hogy betett fejjel úszott, és konkrétan elúszott a labda mellett. Nem gyakori, hogy 4 perc után időt kér egy edző, de van, amikor ez bejön, és tegyük azt hozzá, hogy ez most indokolt, mert nyilván a mérkőzés előtt átbeszélték, hogy mit kell tenni, és mégis 4 perc alatt ebből jóformán semmi sem valósult meg, leszámítva azt a gyors emberelőny volt, amit Nagy Ákos szerzett. Így van, de az a szép ebbe a sportba, amit most itt játszanak a Komjádi kupába, hogy egy hátulról eleresztett lövés egyből visszahozza a csapatot. Ugye a Ferencváros úgy verte meg a Szegedet az elődöntőben 18-13, hogy 6-6 volt az első negyed után. Tehát abszolút sok gólos mérkőzés volt. A BVSC egy 3-1-jel, majd egy 4-2-vel nyitott az első 2 negyedben. Haverkamp megint Gyapjas, a kipattanó azonban ott van, és ez megint büntető lesz. Vismeg csapott a labdára, Mészáros Mátyás ellen most a személyhiba. És a kérdés az, hogy ki lövi a következő büntetőt, és honnan. És honnan, igen, igazából ez a nagyobb kérdés, de ahogy látom, ehhez most, hogyha már Vismeg kiharcolta, oda is fog állni. De ha jól látom, ő marad 5 méteren. Így van. És belövi, 5-2 ezzel. Nyilván, ha a negyedik negyedből lett volna 3-40 hátra, akkor ez egy 2 pontos lövés lett volna, így azonban egy remek gól. Természetesen az OTP Komjádi kupában sincs döntetlen, úgyhogy ha a 4x8 perc után azonos gólszámmal állna a 2 csapat, akkor a dráma fokozódna és büntető párbaj következne. Tátraié a labda.
Ekler. Nagy vele szemben. Ekler. A Komjádi kupára a szabályok miatt is, meg a játékosok önbizalma miatt is általában azért sok gól jellemző. Most ez egy kiállítás, a kiállítás pedig Szabó Patrik az, aki ki kell, hogy menjen, de már jön is vissza, sőt le is halásza a labdát a rossz passz következtében Varga Vince. Horváth Levente indíthat. Igen, itt nincs idő arra, hogy elsüllyessze egyik csapat a másikat emberelőnyben, mert az emberelőny gyakorlatilag pár másodperc után megszűnik. Nagy Ákos bejátszása Vismeg felé, sikerült belekapnia még Divjáknak a labdába, és így aztán jöhet most a BVSC, 2 perc 53 másodperc van hátra az OTP Komjádi kupa 2026-os döntőjének első negyedéből. Tátrai. Egyre jobban belelkesedik a közönség is. Nagyon-nagyon sokan kíváncsiak erre a meccsre. Nincs teljes teltház, de borzasztó nagy a helyszíni érdeklődés is a mérkőzés iránt. Ekler. Mészáros. Egyre távolabb kerül a BVSC a kaputól. Mészáros most játsza be középre. Ez pedig egy kontrafalt. Úgy néz ki, hogy az időkérés jót tett. Így van. Közben azt a BVSC támadásaiból észrevehetjük, hogy bárki, aki Vismeggel van, hiába Vismeg a Ferencváros védője, de próbálják kivinni minél távolabbra, hogy ne tudjon segíteni, meg nem olyan egyszerű vele beállni, főleg ebbe a mezőnybe. Vismeg lő. Gyapja svéd. Kettőt ért volna, ha bemegy. Bizony. De nagyon jó, hogy mondtad, ha bemegy, de nem ment be. Mert megint Gyapjas Viktort kell megdicsérni. Egyelőre nagyszerű teljesítményt nyújt. Ahogy néztem, a BVSC bármilyen furcsa, de soha nem tudta még megnyerni a Komjádi kupát. Ugye a Ferencváros több ízben is nyert a Honvéd, az UVS-e, és még sorolhatnánk. Ez egy rossz lövés volt most Dobi Dénes részéről. A BVSC vesztett döntőkben áll nagyon jól, de hát erről azt hiszem ma szívesen lemondanának a vasutasok. Nagy Ákosé a labda. Ugye itt is lehet látni, hogy néhány játékos ott a kötélen kívül, a repülőcserében bízva, újra Nagy Ákos. Vismeg kapná a labdát, elsüllyed, de nem elsüllyesztették, úgyhogy mehet tovább. Másfél percen belül Gyapjas. Ugye addig, amíg Gyapjas ilyen jól véd, a kinti lövéseket hárítja, nagyon nehéz dolga van támadásban a Ferencvárosnak. Így van, ugye a BVSC fel is adhatja úgymond a szorost, zónára visszahívhatják őket, és bízhatnak Gyapjasnak a jó teljesítményében. Megint egy kiállítás, de mivel bekerül a labda a kapuba, és a kapusa kiállított, úgyhogy üres a kapu, ott a gól. Igen, azt láthatjuk, hogy kiállították a védőjátékost, és közben Horváth Levente kezéhez került a labda, ő meg nemes egyszerűséggel betessékelte a kapujába, amit Csanádi játékvezető észrevett, és ezért kiállította őt is. Amit Benedek Mór utána észrevett, hogy üres a kapu, és ugye, amit beszéltünk is, hogy ebbe a mai játékban nem szabad sokat várni azzal, hogy ellődő, meg az üres kapura belőtte a labdát. 6-2 ezzel, és megmondom őszintén, én olyat nem láttam, de hogy nem emlékszem, az biztos, hogy az első negyedből elteljen 7 perc, és a kapusnak lenne 2 személyi hibája. Ugye hát a kapus is kipontozódhat elvileg, úgyhogy más kérdés, hogy erre nem nagyon szokott példa lenni, de Horváth Leventének már 2 hibája van. Vismeg. Most kiállítás bent középütt. A kiállított játékos Aska Barnabás. Vismeg teszi tovább a labdát, de pontatlanul. Még elmehet érte Paján. Visszajön azonban a kiállított. Vismegé a labda, Vismeg lő, Gyapjas véd. És most már mutatja Gyapjas, hogy nyugodjon meg mindenki, hiszen van fél perc a negyedből, de abból 20 másodpercet, 22-t egészen pontosan a BVSC támadhat. Mészáros. Nyilván a végéig szeretnék kijátszani. Bent középütt megint egy öldöklő csata. Most ugye Farsang Aurél Bekkel. Miközben egy szenzációs Benedek gól. 7-2 ezzel.
Ez éppen, hogy egyet ér, messziről érkezett, de nem 7 méteren túlról. Így van, Benedek Mórt ott hagyták, és láthatjuk, hogy inkább figyeltek a centerre, a blokkoló rosszul állt, és ő észrevett, hogy a rövidben nincs blokk, és ellőtte a blokk mellett. Benedek Mór második találata, tehát ugye háromszoros olimpiai bajnok Benedek Tibor fiáról van szó, aki korosztályos válogatott, és a BVSC felnőtt csapatában is egyre markánsabb szerephez jut. Most 7-2, és Nagy Ákos még azért szépíthet, de Gyapjas lehúzza az ejtést. A lövés pedig mellé, koruknál fogva még jó néhány Komjádi kupán játszhatnak. Varga Vince elől elhozza a labdát Ekler Zsombor, és most már Tátrai Dávid. Ugye a Pro Recco ellen a Ferencváros felnőtt csapata kezdett ugye a Bajnokok Ligájában, hogy 0-5 volt, tehát 5 gólos hátrány. Óta nem sikerült a Fradinak fordítania, itt pedig egy kiállítás, a kiállított játékos Paján Bátor, és így a BVSC megpróbálja gyorsan ezt az emberelőnyt gólra váltani. Ekler lövése benne is van. És ez 2-t ér, mutatja a családi játékvezető, úgyhogy Ekler Zsombor egy újabb duplával most már a mérkőzést 9-2-re alakítja. Igen, és közben azt is láthatjuk, hogy családi játékvezető, ilyet nagyon ritkán láthatunk a vízilabdába, de kollektívan a kispadnak adott egy sárga lapot reklamálásért. Igazából jelenleg ennek most még nincsen semmi jelentősége. A következő reklamálásnál, illetve bármelyik játékos, ha legközelebb kapna lapot, az már csak piros lap lehet, ami automatikus kizárás jelent a meccsből. 9-2 tehát. És ugye ez még, ha az a két pontos nem lett volna, akkor is tekintélyes előny lenne a 7-2 is, de ez most így 9-2. És Gyapjas ismételten ezúttal Paján lövését védi. És nagyon okosan játszik a BVSC, mert amellett, hogy remekül védekezik, ugye Ekler azt a két pontost be tudta lőni, Benedek jól ismerte föl az üres kaput, az 5 méterest 5 méterről lőtték és bement, itt pedig most egy szabályos szerelés, úgyhogy Balla jöhet. De még mindig rengeteg idő van hátra, és ugye visszapörgetjük az időt, az elmúlt évek döntőiben azért nagyon nagy gólkülönbségű győzelem nem volt. Nagy Ákos. Most a bejátszás. Nagyon szép gól ez is. Lugosi Csongor a szerzője. Bravúros teljesítmény volt, 9-3. Nagyon szép gólt lőtt, és ezek az ilyenfajta egyéni klasszis megmozdulások, amit most a Lugosi csinált centerbe, ezek segíthetnek egy csapatot elindítani, átbillenteni azon a bizonyos lirikókán, amiben most benne vannak alul. Ez a gól is ilyen oda-be esélyes. Remek egyéni teljesítmény. Tegyük azt hozzá, hogy azt gondolná az ember, hogy mivel a kiállítás ideje nagyon rövid, megéri inkább szabálytalankodni és kimenni, semmint hagyni, hogy az ellenfél akciógólt lőjön, de mind a két oldalon a centereket láttuk már munkában és gólt szerezve is. Tátraié a labda. Ez ellenfél fején való átmenetel. Varga Kena kiállított. Tátrai át a másik oldalra. Benedek lőtt éles szögből fölé. És olyanra még nem volt példa a mérkőzésen, hogy 2 gólt lőjön egymás után a Ferencváros. Jön Lugosi, aki nem védekezett, de támadásban jön. Nagy Ákosé a labda, és Lugosi teper is be középre. Vismeg is ott van középütt. Nagy. Varga kapja a labdát. Varga. Kijebb csalja magát, most a bejátszás. Ezt tovább engedik a játékvezetők. Lugosi mutatja, hogy itt vele szemben szabálytalankodtak, de egyik játékvezető sem fújt a sípjába. Így van, Simon nagyon jól védekezett rajta, és ami fontosabb volt, hogy 2 besegítő érkezett oda, így nagyon nehéz lehetett volna ítélni. Simon nagyon jó időbe csapta ki mind a 2 kezét. Ekler megint messze a kaputól, ezt most védi Balla, de oda kerül a BVSC-hez a labda. Tátrai nem kapkodta el, és nehéz szögből nem lőtt, hanem inkább kezdődjön újra a támadóidő. Ugye a második támadás esetében 18 másodperc, és ebből még 9 hátra van. De egyre hátrébb szorul most a BVSC. Ez viszont megint csak egy szenzációs lövés Simon Balástól.
Óriási centergól volt, bár Vismeg megcsinálta a maga munkáját, hiszen kitette Simont 5 méterre, de onnan elképesztő gólt lőtt Simon. Simon Balázs is félelmetesen jó teljesítmény nyújt. Ugye az előbb ő védekezett jól az egyik kapu előtt, majd a másik kapunál már gólt lő. És ugye Eklernek van 6 gólja, Benedeknek és Simonnak 2-2. 10-3. Változatlanul jól védekezik a BV. Nem fog tudni közelebb jönni, amíg mondjuk a kapus teljesítmény nem javul föl, mert eddig ebben kirívó a különbség, vagy talán ebben a legkirívóbb a különbség. Vismegé a labda. De hát természetesen a küzdeni mindig, feladni soha elv alapján a Ferencváros vízilabda csapata sem adja föl. Varga Vince pattintott lövése szállt a kapu felé is, meg fölé is. Úgyhogy mind a kettő jó volt. Itt pedig egy kiállítás. A kiállított játékos Lugosi. Neki az első hibája, Mészáros kapja a labdát. Ugye nincs balkezes a BVSC-ben. Hátulról lehet befejezni az akciót. Egy óriási gól. Diviak Dejan a gólszerző. Nagyon szép gól volt, és ez már igazából 6-6 ellen lőtte, mert a kiállított játékos visszaért. De azt viszont észre kell venni, hogy a ferencvárosi játékosok, hiába felnőtt válogatottok, meg az ifi bajnokság meghatározó játékosai 11-3-as állásnál elkezdtek kapkodni. Előbb Varga lövése se volt konkrétan kidolgozott helyzet, de ha valamikor el kell kezdeni ledolgozni a hátrányokat, mert ez csak egyre nagyobb lesz. Igen, de az egy ferencvárosi vízilabdázó esetében nem megszokott bármilyen korosztályban, hogy -7-ről kell fölállni, és ugye ebből most már -8 lett, és nem sok hiányzott, hogy ez egy 2 pontos lövés legyen. Varga bejátszása, megint egy jó védekezés. Haska ütött el a labdát most Haverkamp felől. Aztán egy kontra, ami ugye azt jelenti, hogy a Ferencvároshoz visszakerül a labda. Varga Vince. Ő megy közelebb. Varga Vince, és ezt most belövi, és ez 2 pontot ér. 11-5. Így van, elkövette a BVSC azt a hibát, hogy hagyta, hogy Varga kényelmesen végigúszon a labdával, és 7,5 méterről nem támadták meg. Ő megköszönte és belőtte a 2 pontos, 2 gólos. Igen, hát azért az ellenfél legjobb lövőjét otthagyni 7 méteren, az itt most független attól, hogy Vargának eddig voltak rossz kísérletei, de ő olyan, hogyha látja a lehetőséget, el fogja vállalni másodszor is, harmadszor is, negyedszer is. 11-5. Varga ezzel rögtön csapata legeredményesebb játékosává vált. Itt pedig Bolla mutat be egy szép védést. Benedek vállalkozott. Nagyon kiszorított helyzetből lőtte el Benedek Mór, de ami ennél a lövésnél fontosabb, hogy Ballának megvolt a védése, és egy-egy ilyen kisebb védéssel is belehergelheti magát egy kapus a mérkőzésbe. Szabad dobást kap Vismeg. Kikérik a labdát a játékvezetők, azt hiszem talán ellentétes ítélet volt. Így van, ennél a szabaddobásnál Varga játékvezető azt látta, hogy Vismeg közelebb ugrott hozzá, míg Csanádi játékvezető látott egy kiállítást. Ilyenkor az elősebb ítélet a kiállítás, hogy az fog maradni, szóval emberelőnnyel jön a Ferencváros, ami igazából, ahogy elindul a labda, ki is egészültek, szóval Frodinál marad a labda. Igen, mert ugye Saska gyorsan vissza is jön Vismeg, viszont a másik oldalra még át lehetett tenni Haverkampnak, amíg rendeződött volna a BVSC, de ez is fölé, mert hát tartanak azért Gyapjastól, azt hiszem, így van, a ferencvárosi játékosok. Mészáros. Ekler üresen, ezt meg a kapufára tolja Balla, hozzáért a kapus, és ahogy mondtad az előbb, ezek nem földön túli bravúrok, de azért ki kell védeni ezekből az éleszögből érkező labdákat is, és ez növelheti a kapus önbizalmát. Vismeg. És ugye 11-5 az elvileg 6 gól, de lehet az csak 3 gól is. A 2 gólosokkal, a 2 pontosokkal. Ez most kiállítás. Haverkampé a labda. Vismeg kapja. Vismeg megy közelebb, belelövi azonnal a blokkba. Kiegészült a BVSC. Gyapjas Viktor.
és már Ekler Zsomboré. 2 perc és 45 másodperc van hátra a második negyedből. Az OTP Komjádi Kupa fináliában a két eddig 100%-os veretlen csapat csatája. És a labda Ekler Zsomboré. Ekler messziről. Lejárt volna a támadóidő, el kellett lőni. Most látjuk először azt a mérkőzésre, hogy a BVSC is elkezdett akadozni támadásban. Rossz helyről érkező lövések, illetve ebből a támadásból fel se tudtak úszni. Nagy Ákos labdáját azonban Gyapjas Viktor védi, aki változatlanul hihetetlen támaszt ad a vasutas csapatnak, és most már Ekler Zsomboré a labda. De megint a támadóidő fele elment a felúszással. Ekler. 8 másodperc. Ekler ellövi. Ez is fölé megy. Hát igen, itt most nem a vízilabda csapatjáték jellege domborodott ki az utóbbi BVSC támadásoknál, de amíg hátul szinte minden rendben, addig az FTC nem tud közelebb jönni. Varga Vince. Varga Vince tovább, Nagy Ákos, jó a bejátszás, megint Lugosi, és ez így egy 5 vagy 7 méteres. Nem, bocsánat, csak egy kiállítás. Nyerges Dániel. Igazad lett először 5 méteres, csak nem lehetett tudni, hogy a játékos egyből elindult kifele, de nagyon jól mondtad a szabályokat, 5 méteres lesz. Lugosi betette maga elé a labdát, rányúltak, ez a büntető. Vis meglövi majd a büntetőt. Ugye Nyergesnek nem kell kimennie, miután 5 méteres, azt kellett tisztázni, hogy a 11-es sapkában játszó játékos volt szabálytalan. És jöhet Vis meg büntetője majd. Hát ugye büntetőt még nem védett Gyapjas Viktor, minden mást igen. Vis meg 5-ről. Megkapja a jelt, és belövi. 11-6. Ja, volt ez 8 gólos különbség is, most 5. És még ebből a negyedből is hátra van 1 perc, 45 másodperc. És ami talán fontosabb, hogy a Ferencváros elkezdett szoros emberfogást fogni, akár Vis, meg akár Varga Vince a back, és az ellen egyelőre a BVSC nem találja, hogy kellene azt átlőni, és balla lehetséges, hogy előbb-utóbb bele fog jönni a mérkőzésbe, mert 1-2-t már védett, még 1-2 bravúr, és lehet, hogy megfordul a mérkőzésnek a képe. Tátrai. Tátrai tovább teszi a labdát Benedekhez. Azonnal egy kiállítás, amit be is lehet fejezni, és ott is a gól. Megint Divjak. Neki is a második gólja már. Megint a gyors helyzetfelismerés, ugye a kiállított úszik kifelé. Itt ha rányúlnának Divjakra és nem lőné be, akkor az büntetőt érne. Itt bizonyos szempontból itt belegondolva még jobb, hogyha elengedik, hogy lője, mert ha belövi, az 1 gól, ha meg nem lövi be, akkor meg 5 büntető, ami meg lehet, hogy 2-t fog érni, így ha van. 7-ről lövik. Így van. Benedek Mornak a felismerését is azért szeretném kiemelni. A bíró sípolt, hogy labda nélküli kiállítás lesz centerbe, és ahogy elindult a védő, egyből odaadta neki a labdát. Most Lugosi harcol ki egy kiállítást. Viszont egy nagyszerű Benedek labdaszerzés. Paján átadásában nyúlt bele, és ezzel le is telik a kiállítás, megkezdődik lassan a második negyed utolsó perce, 12-6. Tátrai. Tátrai és Vis meg. Hátul Ekler. Ő onnan el fogja bombázni. Ekler. Óriási kapufa. Hát ha a kapufa is érne egy felet, akkor bejebb lenne a BVSC. Ez nem ballán múlott. Nem, ezt most a Ferencváros védelme ezt kinézte. Nem jó a Ferencvárosnak, hogyha Ekler 7,5 méterről ott marad védő nélkül lőni, mert előbb-utóbb ezeket be fogja lőni. Nagy Ákos. Le a szélre, van még 10 másodperc támadóidő, Paján. Gyapjas kivédi. Ez is egy ma nem díjra jogosult produkció lenne. Tátraié még a labda, és még föl lehet érni. Ugyan a BVSC játékosok közül 3-an nem nagyon mennének, hanem most már azt várják, hogy érjen véget ez a negyed. Tátrai még tartja a labdát.
Ugye nincs időhúzás a vízilabdában, tehát magánál tartogathatja, meg ő még messziről ellövi, és Balla szögletre kellett, hogy üsse. Ugye bement volna 2 tér, maradt 2/10 másodperc. És most szólal meg a duda. Azok sem engedhetik meg maguknak, hogy csak legyincsenek erre a rangos versenysorozatra, akik már akár ifjúsági, akár felnőtt szinten sok minden mást elértek. Hát Ekler gyorsaságával senki nem tudja felvenni a versenyt. Most Cibók Belián úszott a labdáért, de ő sem tudott gyorsabbnak bizonyulni. Ő egyébként az egyik olyan játékos a Ferencvárosnak, aki az elődöntőben nem játszott. Tátrai a harmadik negyedet is tehát a BVSC kezdi. Tátraié a labda. Ekler, ez még jó, és Horváth egy védéssel kezd. Pedig szépen megcsinálták Diviáknak a helyzetet, aki még kapura is tudta csavarni. Varga Vince érkezik már. Szeretném felhívni Eklernek a passzára, hogy észrevette, hogy kevés idő van, nem tudja ellőni, gyönyörűen beadt a centerbe. Talán Diviák jobban járt volna, hogyha elengedi a labdát, nem csavarja el, vagy próbálja végigvinni az akciót, hogy büntetőre rámegy. Igen, rámegy egy kiállításra vagy egy büntetőre, miközben Nagy Ákos labdája után újra Ekler zsomboré már. Az is talán számíthat picit, hogy ugye a Ferencváros tegnap játszotta le az elődöntőjét késő este, a BVSC pedig hétfőn jutott a döntőbe. Tátrai lövése beakadt, és ez is 2 tér. 14-6. Tátra most bezúdítja, hozzávédeni nem tud. Így van, Tátrai viszonylag csendesebb volt a mai napon, nem is annyira próbálkozott lövéssel. Ha ilyen lövései vannak az embernek, akkor nyugodtan próbálkozhatna többet. Így aztán 6-ról 8-ra hízik megint a differencia. Haverkamp. Jó bejátszás, ez kiállítás. Vita nincs is, ilyenkor nem is érdemes vitatkozni, minél gyorsabban ki kell menni, hogy vissza lehessen jönni. Tuma Tamás is ezt tette, miközben egy kapufa, a labda még játékban, Vismegé a labda, de Tuma már visszaért. Vismeg. Haverkamp mozdul be, ez egy jó bejátszás még. Ez is egy kiállítás. Lugosit is nehezen lehet tartani. Ez pedig egy szép gól. Haverkamp a szerzője, 14-7. Nagyon gyorsan meg kell ilyenkor találni az üres embert, mert minden egyes tempóvesztés az a helyzet elodázását jelenteni. A passz is jó volt, és a lövés is. Így van, Vismeg passzát Haverkamp egyből előtt a kapásból a rövidbe, hogy a blokk ne érhessen oda. De az előző ember előnynél nagyon ott volt Lugosi üresen. Igazából ez egy szerencsésebb gól, hogy nem pattant ki a labda az oldalvonalon kívülre, és meg be tudták még egyszer fejezni. És még egy dolog van, ami a BVSC dolgát azért megnehezítheti, nevezetesen, hogy 5 játékosa is 2 személyhibával áll. Ugye 3 személyhibánál kipontozódik egy-egy játékos, már pedig Mészáros, Diviák, Nyerges, Tuma és Saska is 2 hibával jelenleg. Benedek. 4 másodperc, de nagyon messze vannak most a kaputól. Még egy lövés, azért belefér, Varga Vince leblokkolja Mészáros Mátyás lövését. És támadásban megint jön Paján helyére most Lugosi. Haverkamp. Csak aztán Lugosinak is védekeznie kell. Meg még egy kiállítás is. Ez nagyon buta kiállítás volt Haverkampból, mert kontra után arrébb vitte a labdát, és mint láthattuk, körülötte egy BVSC-s játékos sem volt, tehát igazából nem voltak előrébb, de gyors kiállítás után vissza is jöhettek egyből. Ekler lövését védte Horváth. Itt egy újabb kiállítás. És Mészáros Mátyás ezzel elfogott. Igen, kipontozódott Mészáros Mátyás. Vismeg. Az ő lövését viszont védi Gyapjas. A 2 személyhibával állók közül talán nem bántódnak meg a többiek, de Mészáros kiesése a legnagyobb hátrány. Ő ugyanis főszereplője szokott lenni általában a BVSC mérkőzéseinek. Diviáké a labda.
8 másodperc támadóidő. Diviák lő fölé. Ugye azt szokták mondani, hogy ilyenkor a harmadik negyed azért ez kritikus lehet, amikor főleg lefölúszkálnak, már fáradtabban a játékosok. Így van, ezt én is jó párszor átéltem még ott a vízben. A harmadik negyed tök mindegy, hogy milyen meccsről beszélünk, de általában ez az, ahol ilyenkor el kell hallgatni, mert Lugosi ahelyett, hogy úszkálna, elég félpályáig visszaúsznia lazán, mert egy óriási centergólt lőtt. Lugosi újabb góljával tovább zárkózik a Ferencváros. A centergóloknak az az, idézőjel mondom, egy hátrányuk, hogy az biztos, hogy egy gólt fognak érni, egy pontot érni, hiszen center azért nem fog 7 méterről védővel a nyakán gólt lőni, de Lugosit nehéz tartani, és most ugye már nagyon a bekkek is kezdenek elfogyni Lugosiról, ezzel a sok két személyi hibával. Ekler. De ugye 12-6-ról indult ez a negyed, most eltelik a negyed fele, és 14-8, úgyhogy csak egy gólt lőtt a BVSC, de az 2-t ért. Nagy Ákos víz alá vitt labda, Benedeknél Nagy mehet. És azt Nagy Ákos végigviheti, nem kell lepasszolnia. Nagy. Nem tudják, hogy hátulról Benedek Mór nem fogja megvárni, hogy hagy lője el. Utána úszott és visszavette tőle a labdát. Lehet, hogy még azon is gondolkodott Nagy Ákos, hogy ellövi 7 méterről, hogy 2-t érjen, de aztán úgy döntött, hogy közelebb megy, csak közben Benedek visszalopta azt a labdát, amit elloptak tőle. Itt viszont Nagy Ákos segít be a védekezésben, és kaparja haza Horváth Leventének. 14-8-nál Nagy Ákos. Varga Vince. Megint csak Gyapjas, aki saját maga megy a labdáért, és eléri még a kötél előtt. Igen, hát... Varga Vince lehet, hogy jobban járt volna, Vis meg ideges is volt rá, mert nagyon beállt centerbe, pont Varga Vince felé, és abból 5 méteres lehetett volna, vagy gólt lőni. Igen, Varga Vince ráment volna arra, hogy 2-t érjen. Most ugyanez a helyzet, csak Vis meg is kapja a kiállítást. Kiállított játékos Ekler. Aztán kimegy még egy ember, Vis meg pedig kiharcol egy büntetőt. Hát ebből 3 személyhibát szorgoskodott össze a Ferencváros a BVSC-nek. Benedek kapja a harmadikat. 3 személyhiba, és kérdéses, hány gól lesz belőle? 0-1 vagy 2, mert most Varga Vince áll oda, aki egyszer a meccsen már megpróbálta 7 méterről. És úgy látom, most is ez a terve. Ez kulcsfontosságú lehet, mert 4 gólra följöhetne a Ferencváros, régen volt ilyen közel a Fradi a BVSC-hez, de ha ez is kimarad, ez a büntető is, akkor marad minden a régiben, és eltelik egy újabb perc, hiszen már csak 3 perc, 1 másodperc van hátra. Varga Vince lő, mellé lövi. Ez már talán annak szólt, hogy picit félt attól, hogyha csak simán kapura megy, Gyapjas kivédi. Nem tudom, hogy eljött-e az a pillanat, amikor mindenképpen kockáztatni kell a Fradinak ezekkel a 2 pontosokkal, vagy még azért arra ott lenne a negyedik negyed. Kiállítás itt is, méghozzá Varga Vince a kiállított játékos. Első hibája Tátrai, Ekler. Ekler lő, Horváth remekül véd, és Haverkamp már jön a kipattanóval. Most befagyott az eredmény 14-8-nál, nem inkább a gólok, hanem a védések, a ma nem jelölt védések a főszereplők. Haverkamp, szabad dobás, 13 másodperc van hátra. Nagy Ákos kapja meg a labdát. Nagy Ákos kivédi Gyapjas. Vargáig pattan vissza, Varga Vincéig. Vis meg. Vis megé a labda. 2 méteren belül volt Paján. Vagy bent középütt volt Jámbor, szabálytalan. Így vagy úgy, de Varga játékvezető a BVSC-nek adta a labdát, és megint eltelt egy perc, most már csak 2 van hátra a harmadik negyedből. Így van, és közben láthatjuk, hogy a BVSC cserélni fog. Ezt a támadást lehet, hogy fel is adták, mert már csak 10 másodperc van, mire felérnek.
de azt is vegyük észre, hogy a Ferencváros folyamatosan más emberrel próbál meg bemenni centerbe, szóval ez elképesztő fizikai megterhelés egy-egy játékosnak, akihez nincs hozzászokva. Igen, és ilyen szituációban hiába vezetsz 6-tal, ha jön a válogatottak sorát felvonultató ellenfél, és egy emberet kipontozódott, 4 a kipontozódás szélén, bizony azoknak a játékosoknak is vállalniuk kell sokat védekezésben. Varga Vince lövését blokkolják most, akik esetleg eddig kevesebb játék lehetőséghez jutottak. Így van, és amit mondtál az előbb, Varga Vince megpróbálja egy picit túraöltetni ezeket a 2 pontos szituációkat, eddig kevesebb sikerrel. Itt egy bejátszás, nem volt azonban kormánylabdája pontos, ugye Tobi kormányos játék volt, de a centerhez nem jutott el a labda. De lassan megkezdődik az utolsó perc. Nagy Ákos, ez szép labda, és Gyapjas kivédi Lugosi Zicserét. Gyapjas Viktor szenzációs. Én ezt, hogyha lehet ennyi, én ezt bátran ajánlanám a Manem díjra egyelőre, mert óriási védés volt, és nagyon fontos szituációban. Igen, kritikus pillanatban, még mindig 14-8. És ugye most előre sem úszott Divjak, mindent a védekezésre tesz fel a BVSC. Ne tudjon könnyű gólokat, ne tudjon 2 pontosokat, 2 pontot, 2 gólt érő lövéseket megereszteni a Ferencváros. Haverkamp. És az FTC-nek megvolt az esélye, hogy akár ebben a negyedben is 2-3 gól legyen csak a differencia. Nagy Ákos kivédi ezt is Gyapjas. És a BVSC a labda, és a BVSC ezt a labdát megtarthatja a Dudaszóig, a harmadik negyed végéig. Már Ekler fenn nagyon várja, hogy még egy szabad dobást hagy lőjön. Inkább csavar egyet. Ez annyiban volt picit felelőtlen, hogy maradt 5,3 másodperc, és még Varga Vincihez előre kerülhetne a labda. Ezt azonban Ekler lekapcsolja, kap egyet aztán Vargától, harag. Kezdődik a negyedik negyed, a mindent eldöntő negyedik negyed az OTP Komjádi kupán. 14-8-as BVSC vezetésről, és most is, mint eddig mindig, a BVSC hozta el a labdát. Ekler Zsombor volt az, aki elhozta ezúttal is. Tátrai. Ekler és Tátrai nemhogy nagyon sokat vannak a vízben, szinte nincsenek is kinn. Ekler. Megint Tátrai. Tátrai messziről szöglet lesz. Horváth Levente védett szépen. De ugye 23 másodperc megint eltelt, és jön egy sarokdobás. Az sem rossz a BVSC-nek. Közben Varga Márk játékvezető felmutatta Szűcs Leventénnek a sárgalapot. Valami olyat mondhatott neki, ami nem tetszett, mert nem szokták egyből szünetbe felmutatni. Igen, vagy az is lehet, hogy bedobta a labdát kidobásra, igen. És lehet, hogy ez nem tetszett a játékvezetőnek, hiszen nyilvánvaló sarokdobás következett. Kiállítás, de kimarad ez a helyzet. Simon Balázs kihagyja. Marad a 14-8, és ennek most örülhet az FTC. Igen, és azért a lassítást nézzük vissza, mert szerintem Horvátnak is volt köze hozzá, hogy ez a labda kapufára ment. Ezek a szituációk azok, amik segíthetnek neki, hogy még egy picit felpörögjön a meccsre. Paján. Nincs bent centerben senki sem. Most megy be Jámbor, és kapja meg a labdát, és csavar ő is egy kapufát. Hát ez is egy ilyen odabedíjas megoldás lett volna, ha bemegy. De a kapufákat azért nem díjazzuk. Divjak. Tátrai. Tátrai tovább. Ekler, újra Tátrai. Benedek lőhet. Ez is kapufa, de talán ehhez is hozzáért Horváth, de hogy rajta volt a labdán, az biztos. Így van, csak eljutottunk most már viszont abba a mérkőzésbe, hogy nem csak elég, hogyha hátul hozzátesznek, elő is hozzá kéne tenni valakinek most már. És ez egy kontra, és a Ferencvárosnak majdnem annyi gólt kellene lőnie, mint ameddig eddig lőtt összesen. Bent középütt Simon Balázs az, aki nagyon fogja a fejét. És hogyha Ekler siet, ott lett volna Tátrai üresen, de Varga Vince jól észrevette. Simon pedig helyre jön. Benedek.
Megint övé a labda, Benedek, Tátrai. A kapufára nyomja Horváth. Most a kapufa segít a kapusoknak, de azzal, hogy már eltelt több mint 2 perc, és a különbség nem csökkent, egyre közelebb az OTP Komjádi kupa megnyeréséhez a BVSC. Varga Vince. Varga Vince most tovább, ez pedig bele a blokkba. Haverkamp. Nagyon szép volt Dobi blokkja, aztán ő megy is le. 2-t is cserél támadás és védekezés között a BVSC. Diviak. Ekler. Szabaddobás. Tátrai is beúszik középre, megérkezett Csaska is. A labda Diviak kezében. Diviak szeretne egy szabaddobást, ez meg is van. Diviak. Nagy horvát védés, de a labda a BVSC-jé. Korbány Olivér jött hátra, és ő szerezte, kaparintotta meg. Benedek Mór. 5 perc van már csak hátra, és 6 gólos a különbség. Ez egy rossz lövés volt most Kormány Olivér részéről. De valamit kellene mutatni a támadásban is a Ferencvárosnak, mert ahogy mondtad, az, hogy összeállt a védekezés, az most nem segít. Vagy itt meg... Vismeg ellen kontra, mert bebújta az ember elé, és közben megy Ekler egyedül. Ekler, bocsánat, nem is Ekler az, hanem Diviak. Diviak, gól, 15-8. Lehet, hogy most dőlt el. Így van, nem is feltétlenül a számszerű eredmény miatt, hanem a játékosok, ferencvárosi játékosok arckifejezése miatt, hogy ahelyett, hogy felmehettek volna egy kontra, és abból az 1-0 zicser, az nagyon lélekromboló lehet. 4 perc, 44 másodperc van hátra. Ha ez nem OTP Komjádi kupa lenne, hanem hagyományos vízilabda meccs, akkor kijelenthetnénk, hogy eldőlt a meccs, mert 7 gólt nem lehet ledolgozni ennyi idő alatt. De így, hogy 2-esével is följebb lehet kúszni, még mindig lehet ebben a mérkőzésben egy kisebb fordulat. Hogy aztán lesz egy nagyobb, az majd a kisebb után dől el. Vismeg. Nagy Ákos. Varga Vince. Varga Vince. Most már értelemszerűen próbálkozni kell a 2 pontosakkal, de hát Gyapjasnak 4-ről se sikerül, nem hogy 7-ről. És Gyapjas Viktor most Tátraihoz teszi a labdát. Tátrai pörgeti az órát, ő sok minden nem akar most. Még tovább Benedek. És egy szöglet még lesz belőle, ami nagyon-nagyon jól jön a BVSC-nek. Hát taktikailag nagyon fegyelmezetten játszik a BVSC. Így van, Létai Krisztián is folyamatosan mutatja a játékosainak, hogy ne menjenek bele semmi olyanba, amiből akár egy kontra lehet, akár egy felelőtlen lövés. Sok még az a 4 perc, de nekik igazából végig kell játszaniuk minden támadást, és nem hibázni elől. Hát vagy leginkább ne legyen ugye esetleg egy 4 perces kiállítás. Valaki ott elveszíti a fejét, mert az még sokat jelentene. Letelik a támadóidő, Horváté a labda, de 3:44 van már csak hátra. És ebben a negyedben még nem lőtt gólt a Ferencváros, és összesen lőtt 8-at. Paján. Na ez most kiállítás lesz, ezzel Csaska is kibontozódik. Nagy Ákos, eladott labda. Hát a Ferencváros egységesen játszik általában, most egységesen gyengén, mert nincs kiemelkedő egyéni teljesítmény. És Tátrai megint ráül, ráfekszik a labdára. És amikor a BVSC-től elkerül a labda, már csak 3 perc lesz hátra. Ekler. Mert Eklernek esze ágában sincs hibázni, mondjuk ezt a lövést kicsit talán elkapkodta, mert még nem kellett volna, még néhány másodperc lett volna az órán. Nagy Ákosé a labda. Most már a BVSC támadásai leginkább ilyen túlélés üzemmódban vannak, hogy menjen az idő. Kiállítás. Ott a labda, el kell végezni, Vismeg kapja meg hátul, Vismeg lő, ez is csak kapufa, de most már mindent 7 méteren túlról próbál gólra váltani a Ferencváros, de semmit sem tud belőni.
Így van, látszódott Vismegen is, hogy nem szerette volna amúgy ezt ellőni, de 7 méteren kívül állt, emberelőny volt, muszáj volt ellőnie, hogy megpróbálja visszahozni a csapatát sikertelenül. Ez is egy kiállítás. Divjak is kipontozódik, de most már mindegy. Ez még egy nagy gól. Méghozzá ez egy 2 pontos gól. Varga Vince 2 perc 25 másodperc. Gyönyörű labdaszerzés volt Vargától, megcsinálta a kiállítást, felúszott, és 7 méteren kívülről lőtt egy 2 pontosat. Erre mondják, hogy elvégezte az oroszlán részét a melónak, csak hát sajnos későn, én úgy érzem most már. A Ferencváros szempontjából vagy későn, vagy még épp időben, de a BVSC-nek ez egy figyelmeztető jel, hogy még mindig nincs meg a meccs. Tehát 5 gól. De a BVSC csak tartja a labdát, akkor is még fog minimum ugye 2-3-at támadni a Ferencváros. Ha mindenből gól születik 2 pontos, akkor ez még döntetlen körül is lehet. Szabad dobás. Persze, ha ez most gól, és már pedig gól, akkor azt hiszem minden eldőlt. Dobi Dénes a rövid sarkot veszi célba, és ezzel 2 perc 4 másodperccel a vége előtt. Azt hiszem, ez már behozhatatlan különbség, 16-10. Így van, sajnos a visszajátszásban Benedek Mór passzát nem láttuk, hogy megforgatta az emberét és lefaltolták, amit régen tanítottak, egy pöcköléssel odaadta a labdát Dobinak, aki be is fejezte az akciót. Vismeg, Nagy Ákos. Nagy Ákos megint be tudja tenni, Vismeg még a labdával. Igen, Vismeg nem lőtte be, hanem várta, hogy lefaltolják, mert így most azt hiszem nem kérdés, hogy ez az 5 méteres, ez 7 méteres lesz. És most Nagy Ákos jön. Mert egy sima góllal a Ferencváros szinte semmit sem ér. Igaz, eddig viszont ezek a 2 pontot, 2 gólt érő büntetők 7 méterről nem mentek be a kapuba. Nagy Ákos, ez sem megy be. Ez sem megy be, és ezzel most már azt hiszem a ferencvárosiak is tudják, hogy minden esély elszállt. És ugye csak ebből a 3 7 méteresből bemegy 2, 16-14, egész más. De hát Gyapjasnak nem lehet gólt lőni olyan messziről. Vagy nagyon ritkán. Ez egy rossz indítás, 1,5 perc van hátra. És ugye van még időkérés, de nem hiszem, hogy ezzel él egyik vagy másik edző. Vismeg. Még mindig van 10 másodperc. Most a szabad dobás. Meg még egy kiállítás is. Varga Vince felveszi a labdát, de jó a blokk. A kiállítás pedig letelik. Offnernek ráadásul az első hibája volt csak, tehát jöhet ő is vissza. Meg is teszi. És az OTP Komjádi Kupa 2026-os kiírásának utolsó perce következik. 16-10-es BVSC vezetésnél. Nem láttunk olyan látványos játékot, amit megszokhattunk a két csapattól. Közben Létai Krisztián időt kér, hogy becserélje cserekapusát, ahogy látom, hogy Gyapjas kijöhessen ünnepelni majd hozzá. Itt leginkább a régebbi vízilabda, a védekezés dominált főleg. Akinek ez tetszik, az nagyon szerethette a mai mérkőzést. De ez a mai meccs nem azt mutatja, hogy az új szabályok más irányba vitték volna el a játékot. Krasznai Máté érkezik tehát Gyapjas Viktor helyére a kapuba. 10 lőtt góllal nem lehet azért nyerni. És a BVSC amikor kellett, centerből volt jó támadásban, amikor kellett, Ekler lőtte a 2 pontosakat, Tátra is bevállalta, amit kell. Benedek Mór lőtt gyakorlatilag egy üres kapusgólt, Simon Balázsnak nagyszerű megmozdulásai voltak, Divjak 3 gólja önmagáért beszél, és Dobi is ugye a rövid sarokba beügyeskedte azt, amivel végül is lezárta a meccset, és belekergette a BVSC egy olyan játékba a Ferencvárost, hogy próbáljon meg 2 pontosokat lőni, azt meg ilyen kapus teljesítmény mellett
nem tudták sokszor megvalósítani. Ez mellé megy, és most a Ferencváros kér időt. Nyilván itt még be lehet esetleg vállalni egy 7-6, bár igazából csak megszólalt a Duda. Megszólalt a Duda, így van. Úgyhogy semmilyen időkérés nincs. Nagy Ákosé a labda, Vismeg kapja. Vismeg azért felavatja Krasznait, 16-12. Kozmetikázza a különbséget Vismeg Zsombor. De hát Nagy Ákos, Vismeg, Varga Vince, Lugosi, Haverkamp kevesek voltak ma ez ellen a BVSC ellen. Létai mutatta is, hogy adjuk oda a kapusnak, végezze el a középkezdést, mert nincsen most már időhúzás, ahogy te is említetted. Elég, ha ráülnek a labdára és lepörgetik a mérkőzést. És mivel 4 góllal vezetnek, a Ferencváros sem úgy megy oda, hogy át 4 pontos még az OTP Komjádi kupában sincs. Zúg a vastaps a mérkőzés vége felé. Ekler Zsombor, aki a mezőny legeredményesebbje volt 6 góljával. Ő fogja a végén a labdát, és hát sem Létai, sem Dabrowski nem igazán akar beugrani, de mindenki végül berepül a medencébe. A Komjádi kupa történetében